Tudod, hogy többször is beszéltünk már erről, hogy odafigyelünk és telefonálunk. Tudom. Nem tudok róla. Felhívtam a fodrászt, el sem mentem a időpontra. Tudom. Nem hiszem, hogy tudnád. Az átérző képességed és az érzékenységed ellenére sem tudod, hogy milyen órákig ülni a lányokkal és nem tudni a választ a hol van anyu kérdésre. Hidd el, tudom. És tényleg sajnálom. Te dohányoztál? Alison, mégis mi az ördögöt beléd? Nem tudom. Elmentem a boltba, aztán megláttam azt a lányt. Tökéletes volt, olyan, akire Márkotó beindul. Márkotó? Ennek mi köze van Márkotóhoz? A lányok neki vásznakat jelentettek, a féle üres teret, melyeket csodálatos műalkotásokká varázsolhat. A tiszta bőrt szereti, ami még ártatlannak hat. Nincs oda a sminkért. Észrevettem, hogy a lány mindig ott dolgozik. Mikor ránéztem, mikor a közelében voltam, úgy éreztem, megvan az, amit mindeddig kerestem. És nem tudtam elengedni. Miért beszélsz első szemében? Nem kerestél senki. De olyan volt, mintha. Szóval ott maradtam, vártam még vége a műszakot, és követtem. Követtem őket, és csak ültem az autó telefonával, én meg rágyújtottam Márkotó kedvenc cigarettájára, és figyeltem őt. Figyeltem órákon át. Leselkedtél utána? De nem bántott, ugye? Nem értél hozzá, nem kerültél semmi kapcsolatba. Nem hiszem, most komolyan. Miért? Vajon miért tenni ilyesmit? Én sem tudom. Az álmaim az utóbbi időben azt hittem, hogy csak egy embertől származnak. Olyantól, aki akarta, hogy elkapjuk, hogy véget vessünk mindennek, de most biztos vagyok benne, hogy tőle jönnek. Szerintem mondani akarnak el valamit, csak azt nem tudom, hogy vajon mit.